A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Nagy szeretettel köszöntöm, Önök a Fehérvár Televízió család magazinját látják a következőkben. Ebben az időszakban már nagyon sokan készülnek a nyári szünetre, kell is, hiszen a gyerkőcöt el kell helyezni valahova. Sok minden szempontot kell figyelembe venni ilyenkor, hogy mégis mi legyen a gyerekkel, amíg a szülő dolgozik, és hogy ott, ahol lesz, mégis mit csináljon, hogy töltse úgy a nyarat, hogy azért valamennyit okosodjon is, nőjön is, és pihenjen is, érezze jól magát. Gondolom én, hogy ezek a dolgok fontosak, de hogy ezt részletesen és pontosan is kibeszéljük, ezért itt vannak szakértőink. Nagy szeretettel köszöntöm a műsorban ma is Suprisné Tóth Máriát, a Királykút gyógynövényszaküzlet tulajdonosát. Köszönöm, hogy itt vagy. Szervus Csilla, üdvözlöm a hallgatókat. Az ő itt léte mindenképpen garancia arra, hogy beszélünk majd egy kicsit arról, hogy a gyerkőc szervezetére hogy kell vigyázni. Aztán itt van velünk Fekete Cseri Zsuzsanna, a Kerekvilágház Alapítvány szakmai vezetője, akit szintén nagy szeretettel köszöntök. Szervusztok, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ő pedig majd arra fog figyelni, hogy a gyerkőc idegrendszerének és lelkének mire van szüksége, és ha már a lelket kimondtam, akkor itt van velünk, és nagy szeretettel köszöntöm Tornyai Gábor plébános, mentálhigiénés szakembert. Köszönöm, hogy itt vagy. Köszöntök mindenkit. Nyilván figyelünk arra is, hogy a lelkiség meglegyen, és ez a féle keresztény családmodellben működjünk még akár a nyári szünetben is. Nos, nyári szünet, ez tényleg tud gondot okozni azért a családban. Én tudom, hogy van, aki már januárban elkezdi azt szervezni, hogy akkor majd hogy lesz az a két hónap, hogy a gyerek biztonságban legyen, mégse az utcán kóricáljon, ugye ismerjük a kulcsos gyerek megoldást, ami ma már elég nehézkes. Biztonságban legyen, tényleg érezze jól magát, okosodjon is. Mi mindent vegyünk figyelembe, mielőtt eldöntsük, hogy mi lesz vele abba a két hónapban? Hát az időnket, a pénzünket, a gyerek életkorát, meg a lehetőségeinket, a gyerek személyiségét, és még hosszan sorolhatnám, hogy mi mindent kell figyelembe venni. Ugye a legnagyobb gond általában a családoknál az, hogy a szabadság véges. És hogyan osszák be, tehát kényszerpályán mozognak a családok ebben a tekintetben. Egyik oldalról, a másik oldalról pedig hatalmas egy szabadságot kapnak, amiben vagy tudnak élni, vagy nem tudnak élni. A javaslat az minden féleképpen, hogy a gyereknek akkora szabadsága legyen, amekkora felelősséget tud vállalni, és csak annyit tegyünk köré biztonságot, amit ő meg nem tud magának megteremteni. Ugye értelemszerűen, hogyha egy kisiskolásról beszélünk, akkor nagyságrendekkel komolyabban kell struktúrálni az idejét, és azt, hogy mikor, hol, kivel, és milyen körülmények között. Hogyha ez egy nagyobb bacska gyerek, akkor ő neki már időnként lehet egy kis szabadságot adni, ő neki már lehet választási lehetőségeket adni, ő már tud önállóan közlekedni, akkor ez sokkal több lehetőséget ad mindenkinek, gyereknek, családnak egyaránt. Az a legfontosabb egyébként, hogy a gyerekekkel megértessük, hogy az, hogy kitört a nyári szünet, attól még nekik magukra ugyanúgy kell vigyázniuk. Tehát az alapszabályok, amik egész évben szabályok voltak, azok semmit sem változnak. Közlekedésben, viselkedésben, idegenekkel, stb. Ebben nincs változás. Nehéz ezt elvárni egyébként, mert azért ilyenkor ők is érzik, hogy fűszabadok vagyunk, és akkor megy a szárnyalás, pedig hát azért az nem annyira biztos, hogy feltétlen jó megoldás. A másik veszély, ami ilyenkor fennáll, hogy adunk a zsebébe egy kis pénzt, főleg, hogyha nagyobb és szabadabban tudjuk engedni, aztán azt mondjuk neki, hogy majd veszel magadnak valamit enni, ha éhes vagy, Marika. Hát ez nagyon-nagyon nem jó ötlet, több szempontból sem jó ötlet. Egyébként, ahogy hallgattam a Zsuzsit, az jutott az eszembe, hogy az a szerencsés helyzet, az a család van szerencsés helyzetben, ahol a nagyszülőkre tudnak támaszkodni. Tehát azért az egy óriási biztonság, hogy tudják, hogy kihez helyezik el a gyereket. Másrészt meg könnyű a mostani szülőknek, mert nagyon-nagyon sokféle lehetőség közül választanak. Szerintem sokkal nagyobb most már a lehetőségek tárháza, mint ezelőtt 10-15 évvel. És nehéz is, mert mint ahogy te mondtad, hogy anyagi dolog is, hogy hova teszik, hogy nagyon drágák ezek a táborok. Tehát egyrészt könnyebb, másrészt nehezebb. Az biztos, hogy
nem szabad, nyáron sem szabad minden szabályt figyelmen kívül hagyni, és ugyanígy a táplálkozásban sem, azt meg végleg nem szabad, hogy a gyerekre bízzuk azt, hogy majd ő ezt elintézi, mert általában azért nyilván hajlamosabbak a gyerekek arra, hogy nem tudatosan fogják fölépíteni ezt a fajta táplálkozást, hanem a saját érzékeik szerint, ami nem biztos, hogy mindig jó. Igen, ha régi időket nézzük, akkor ugye arról volt szó, hogy el kellett dönteni, hogy hagyjuk-e a gyereknek, hogy meggyújtsa a gázt, hogy megmelegítse a kis ebédjét. Ma már ez sem gond, hiszen a mikro ott van mindenütt, az már a gyerek szempontjából nem egy veszélyes történet. Már a legkisebbek is tudják használni, talán jobban, mint mi felnőttek, hogyha ezt így nézzük. Egyébként például az Öreghegyen táborok vannak-e, amelyeket ti szerveztek? Hát lesznek, igen, de azért alapvetően ugye ebben a leginkább a sajátjainkat célozzuk meg, tehát hogy azoknak a szülőknek, azoknak a családoknak tudunk segíteni, akik egyébként is valahol a közösség körül vannak. Lesz egy hittanos tábor is, minisztránsoknak is lesz táboruk, cserkészeink is szerveznek tábor, de ugye azért nem egy nyitott táborok ezek, bárki számára nyitott táborok, hanem alapvetően próbáljuk azokat. Picit azért ezek a táboraik is azért arról szólnak, hogy minthogy szerintem azért egy bármilyen más tábornak is megvan a maga szellemisége, lelkisége azok részéről, akik ezt az egészet szervezik, ugyanúgy nálunk is természetesen megvannak az, hogy ez egy keresztény tábor, egy katolikus tábor, ezzel a fajta szellemiséggel működtetjük ezeket a táborokat. Próbálunk támogatásokat szerezni, hogy a szülőknek könnyebb legyen, ugye az előbb itt el is hangzott, de azért azt az mindenki fontos, hogy legyen egy olyan hely, ahol a gyerekek jól érzik magukat. Volt olyan tábor, hogy bár ilyen bejárosok voltak a gyerekek, de egy este volt, amikor ott aludtak a plébánia közösségi termében, zsúfolásig tele volt gyerekekkel, és akkor, hogy Gábor atya, akkor bementük a kiskereszt mindenkinek, és így rohantak oda, hogy akkor én is akarok kiskereszt, álompor, mindenki jól tudjon aludni. De egy picit azért is ugye az volt a célunk, hogy otthonosabban érezik magukat a közösségnek azon a helyén, ahol összejövünk, ahol együtt vagyunk. Ezzel majd, hogy nem válaszoltál a következő kérdésemre, mert neked akkor táborral kapcsolatban tapasztalatod is van, hogy élik meg a gyerekek, hogy hát most szabad is mehetnék világnak, ehelyett itt vagyok nap, mint nap, így vagy jól érzik magukat, tehát nem zavarja őket, hogy maradnak keretek között? Szerintem nem, sőt, én azt hiszem, hogy az sokkal többet segít nekik. Nekem az az élményem, hogy ugye amit így a mai nemzedékre mondunk, hogy a mobiltelefon nem használati eszköz, hanem gyakorlatilag a kigyújtott önmaguk, vagy a megnyújtott önmaguk, egy külső önmaguk, tehát hogy a saját részükként kezelik, és hogy nagyon veszélyes elvonási tünetek vannak, hogyha mondjuk el kell venni a gyerektől, vagy elveszik a gyerekektől a telefont, de hogyha tudunk olyan programokat szervezni, olyan programot behívni őket, ami leköti és érdekes, akkor nem is jut eszükbe, hogy használják a telefont. Tehát, hogy érdekes módon akkor azért le tudnak csatlakozni, és azért ezekben a tábori programokban nekem legalábbis az a tapasztalatom, hogy nem az a kérdés, hogy ki mennyi ideig mobilozik meg, hogy hova kell letenni, hogy természetesen lekerül, és valahol a gyerekeknek megvan ez a fajta közösségi élményük, mert hogy érdekli őket, hogy érdekes számukra az, ami ott történik, hogy az a korosztály, az a csapat, akik ott együtt vannak, azok valamilyen formában egyébként is így kapcsolódnak egymáshoz, tehát hogy ez egy ilyen kicsit ilyen szabad helyé tud válni egy ilyen alkalom, egy ilyen tábor, és nem azért, mert nem szabad, hanem azért, mert nem, éppen akkor nem fontos. Igen, szóba jött a nagymama kérdése, ami annyiban nehéz manapság, hogy dolgozik manapság a nagymama is. Jó eséllyel ez lehet gond. Amit én látok, hogy viszont ritkább az a megoldás, hogy nagymama vidéken van, és akkor lemész vidékre mamához. Hát emlékezünk erre az időszakra, hogy az vagy élmény volt, vagy nem volt élmény, de most, hogyha ilyen helyzet áll fenn, a város után vidékre lemenni a gyerkőcnek, biztos vagyok benne, hogy először nehezen találja fel magát. Mert hogy városi körülményekhez van szokva. Először nehezen találja fel magát, de mivel a gyerek alapvetően egy felfedező lény, ha ezt nem öltük ki belőle ideje korán, akkor ez neki egy hatalmas nagy kaland lesz ám. Tehát ott is meg kell tanulja az alapvető szabályokat, ott is valakire rá van bízva, vagy nagyszülőre, vagy valaki ismerősre, és akkor nem tábori körülmények vannak, hanem az ottani életszerves részeként neki integrálódnia oda kell.
ami persze neki játék, neki újszerű, neki teljesen izgalmas lehet, hogyha képes az, aki a gyerekért felelős, a gyereket bevonni az ottani élet mindennapi történéseibe. Mert hogyha nem, akkor viszont pont ez lesz a probléma, hogy a gyerek nem képes strukturálni a saját idejét. Tehát, hogyha bizonyos szabadság kell neki, a szabad játék az rendkívül nagyon fontos, ugye arra van a legnagyobb szüksége a gyereknek, és minél kisebb, annál több szabad játékra van szüksége. De ahogy egyre nagyobb lesz, hogyha mi nem osszuk be az időt, és nem mondjuk azt, hogy A-ból B-be, C-be, D-be, és most ez, és most az, akkor ő bizony nem fogja tudni beosztani az idejét, és nem is tudja ezeket a kereteket és a határokat megtartani. Például étkezés, például az, hogy így áll, hogy rendszer, főleg nyáron, hogy rendszeresen így áll. Például az, hogy mikor mozgunk, mikor megyünk be a hűvös szobába, mikor vannak tevékenységek, és hogy ezekhez hogyan alkalmazkodunk, mikor fekszünk le, hogyha kisebb a gyerek, a délutáni pihenésre, ezek őnekik teljesen szétcsúsznak, hogyha ezt nem irányítja valaki felnőtt. Viszont én még emlékszem, hát most már egy jó néhány éve nem csinálunk táborokat, de régebben mi is nagyon sok tábort csináltunk nyáron, és mi mindig ott alvos tábort csináltunk, és 5 éves kortól vittük a gyerekeket. 5 éves kortól már jöhettek, és emlékszem, hogy a gyerekek olyan felszabadultak voltak, erre szoktam azt mondani, hogy joga van a gyereknek, hogy egy hétre megszabadítsuk a jó édes anyjától, meg a jó édes apjától. Hát még sőt, anyának. A jó édes anyának és a jó édes apának is baromira joga van ahhoz, hogy legalább egy hétig ne lássa a gyerekét. Azt nem bírják ki, hogy ne halljanak róla és ne tudjanak. Úgyhogy nálunk például az volt a divat, már évekkel ezelőtt is, hogy minden gyereknél volt mobiltelefon, tehát nem volt, a legkisebbnek is volt mobiltelefonja természetesen. És akkor én mondtam, nyugodtan hozhat a gyerek mobiltelefont, úgyis elveszem mindenkitől, volt egy nagy kosarunk, ebbe szépen betesszük, szekrény, becsuk, este 7-től 8-ig lehet telefonálgatni, és aztán kész vége. Hétfőn még 3-4 órát voltak náluk általában a telefonok, kedden már csak fél órát, szerdán már 5 percet, 8 percet, utána már csak, szia, anya, jó vagyok, nem érek rá, és kész, ott hagyták, tehát nem érdekelte őket a telefon, hiszen addigra volt egy olyan összeszokottságuk, az, amiről te is beszéltél, Gábor, hogy ők egymással olyan kapcsolódásokat tudnak kialakítani, és ugye a tábornak mindig ez az egyik izgalmas része, hogy mennyi programot teszel bele, azt hogyan struktúrálod, és mennyi szabad játékot hagysz a gyereknek. Én emlékszem annak idején, amikor a férjemmel először csináltunk tábort, és hát ugye én már régi táborosztatós vagyok, ő nem, és mondta, hogy hát de kevés lesz a program, hogy ez, hidd el, hogy nem kevés ez a program, mert a gyerekeknek kell hagyni időt arra, hogy ők egymáshoz forduljanak egymásra. És olyan bulikat, olyan játékokat szerveztek, és annyira nagyon spontán tudták ezt az egész időt jól kitölteni, ami aztán teljesen komoly tartalmakat adott nekik végül. Most nekem csak az jár a fejem, hogy mi most ugye a gyerekekről beszélünk, a gyerekek nyaralásáról beszélünk, de hogy szerintem ezek, amiket idehoztunk témaként, felnőttekre pont ugyanúgy igazak tudnak szerintem lenni. Tehát, hogy mondjuk le tudom-e tenni a mobiltelefont, amikor nyaralok. Uh-huh. Mert hogy már azt hiszem, hogy a felnőtt társadalom is annyira hozzá szokott, vagy hozzánőtt, vagy felnőtt egy olyan felnőtt társadalom, akik gyakorlatilag úgy beszélgetnek egymással, hogy folyamatosan csetelnek. De hogy vajon meg tudom engedni magamnak azt, hogy egy kicsit offline legyek, és mondjuk hogy lekapcsolódjak a nagy világhálóról is, és mondjuk felfedezzem magamnak azt, ami szép. Van a YouTube-on egy talán azt hiszem, hogy kanadai ilyen végjáték, ilyen komédia sorozat, ilyen pár másodperces ilyen sketchek vannak benne, nagyon szellemesek, nem is beszélnétek gyakorlatilag bármilyen nyelven bárkik elkészíthették, de nagyon klassz színész társulat. És nemrég láttam pont egy ilyen jelenetet tőlük, hogy egy ilyen túrázó férfi és nő fölérnek egy kis ilyen alpesi házakkal teli tisztás, vagy ilyen térre, ahol egy gyönyörű szép nagy pad van, leülnek, a hölgy kifújja magát a férfi rögtön rejül, és elkezd mobilozni. És a hölgy hiába próbálja rávenni, hogy nézzen már föl, hát hogy semmi, és akkor fogja, csinál egy fényképet, átküldi a férjének, meglátja, mutatja a feleségének, hogy milyen gyönyörű kép, és mutatja, hogy nézd, ott van. És utána meglátja, és akkor végre elkezdi szemlélni a táját, de hogy először lefényképez, és akkor utána néz föl, hogy mi is van ott. Szóval egy picit, egyszer voltam egy nagy zarándoklaton, és ott
Ott a vezető mondta, azt mondta, hogy figyeljetek, ne legyetek japán turisták. És mondtuk, hogy de az mit jelent? Hát, hogy a japán turisták a fényképezőn keresztül látják a világot. Igen. És egy picit most úgy tegyétek le, és úgy töltődjetek abból, amit láttok, és amit így magatokkal tudtok vinni. Szóval, hogy azt hiszem, hogyha le tudunk csatlakozni egy kicsit, és valóban az offline, a való világban benne tudunk lenni, akkor az igazán pihenés tud lenni. Egyébként meg tulajdonképpen csak picit máshol pörgök. És nyilván akkor tudjuk a gyereknek is megmutatni a világot, ha mi is megnézzük, ez ugye egyértelmű. Egy kicsit térjünk vissza arra a témára, amiről az elmúlt adásokban többször beszéltünk, ugye nagyon sok nem csak felnőtt, hanem gyerkőcnél is van ételallergia és egyebek. Most az ő esetükben még plusz szervezést igényel a nyári elhelyezés. Akár a nagymamához is megy, aki lehet, hogy soha nem hallott még gluténről szerencséjére, mert hogy ez volna a legjobb eset, ha neki legalább nem kellett volna. Tehát, hogyha ilyenkor, hogy lehet azt felkészíteni, hogy akihez megy, hogy ő ezt tudja, hogy mit szabad, mit nem. Mert ugye a nagymama, én ezt magam is tudom, előbb mondom, tudom, hogy nem szabad neki csokit enni, de ő csokit kér. Úgy adnám. Igen, de ez két különböző dolog, hogy most egy picit akarom megkényeztetni a gyereket, vagy a gyereknek van valamilyen egészségügyi problémája, és ahhoz mérten bánok vele, mert ott nem lehet eltérni. Egy gluténérzékeny gyereknél nem lehet ilyet csinálni, hogy jó, én megsajnálok, és akkor adok neked egy kiflit, mert az komolyan veszélyezteti az ő egészségét, úgyhogy ezt nem lehet. De azért általában én azt gondolom, hogyha egy nagyszülőhöz kerül egy ilyen gyerek, akkor a nagyszülővel azért szinte napi kapcsolatban, vagy heti kapcsolatban, vagy egyáltalán valamilyen kapcsolatban vannak, és a nagyszülő erről tud. Tehát fel tud erre készülni, a szülő fel tudja erre készíteni, de mindenféleképpen nagyon fontos, a szülőnek egy fontos felelőssége, hogyha oda viszi a nagyszülőköz a gyereket, akkor ő gondoskodjon arról, hogy ez ott ne legyen probléma, és ne legyen esetlegesen egy zavar vagy félelem forrása az, hogy én nem tudom ellátni, és mi lesz. De azért tudatosak azok a szülők, akik ezt megélik, én azt látom, hogy azért tudatosak lehet készülni. Most már a mai világban nem is olyan nehéz, mert tényleg, és ez jelzi azt, hogy nagyon-nagyon sok az ilyen problémás, nem csak gyerek, felnőtt is egyébként, úgyhogy most már a kereskedelemben is lényegesen több mindent lehet, lényegesen könnyebb hozzájutni ezekhez a dolgokhoz. De ha mondjuk nem nagyszülőnél van, hanem táborba megy a gyerek, akkor viszont megint csak a szülő felelőssége az, hogy ezt letisztázza a tábor vezetőségével, hogy erre igenis figyeljenek, és hogy ez nagyon fontos. És a gyereknek is van felelőssége, aki tudja azt, hogy én ezt vagy ezt nem ehetem meg, és én azért azt látom, hogy ezt a gyerekek beszokták tartani. Én a saját unokámról látom, aki tojásérzékeny, és elmentünk strandra, tavaly előtt, nem tudom, tehát egy nyáron, és egy idős hölgy nagyon kedvesen meg akarta kínálni egy ilyen kis valami szelettel. És akkor ő ezt elvette, és odahozta nekem, hogy mert nézd meg, én ezt megehetem. Tehát nem merte addig. És akkor utána, hogy megérted, akkor odament és megköszönte, és akkor úgy. Tehát azért a gyerekekbe ez már beleívódott, belenevelődött, mert ő érezte ennek a súlyát, hogyha az valami problémát okozott, vagy bőrtünetet, vagy emésztési tünetet, vagy bármilyen idegrendszeri, bármilyen más tünetet. Úgyhogy nagyon fontos a táboroknál, és hogyha valaki ilyen vállalkozásba kezd, hogy igenis erre nagy hangsúlyt fektetni, hogy ha befogadja az ilyen gyereket, akkor annak maximálisan eleget is kell tenni. Mi helyzet a tanulással? Adjunk-e házi feladatot a nyárra a gyereknek? Tanuljon-e bármit a nyári időszakban? A tanárok adnak úgyis, nem? Igen, biztos mondjam el a véleményemet? Nem, hagyjuk békén a gyereket a nyáron. Nem azt mondom, hogy az iskola idő előtt ne vegyük elő két héttel korábban, hogy na mégis emlékszel-e a betűkre, édesem, ha most mész másodikba, vagy bármi. De hagyjuk már békén, nem véletlenül kapja azt a nyári szünetet az a gyerek, és higgyük el, hogy szüksége van rá. Nagyon gyakran látjuk azt, hogy egy nyár alatt mekkorát nőtt, mekkora fejlődés, hogyan integrálja az egész éves információs tömeget az idegrendszere. Tehát szükség van a pihenőidőre, de sportból te is nagyon jól tudod. Terhelünk, pihentetünk. Tehát megvan ennek a maga rendje, és a természet rendje szerint kell élni, legalább ilyen szinten. Szoktak engem kérdezni a kötelező olvasmányokról, mint klasszikus, szerintem ezer éve dobzódó dolgokról.
még mindig találok olyat, hogy a gyereknek olyan olvasmányt adnak fel, amit, felnőttként, ha elolvasom, akkor azt mondom, hogy igen, értem a tartalmát, látom az összefüggéseit, élvezem, mélységei vannak, merítést kapok belőle, emelkedést, töltekezést gyerekként. Na, hagyjuk már egymást békén. Tehát, hogyha szeretnénk a gyerekeket olvasásra szoktatni, az egy csodálatos dolog, hogy a gyerek tanulja meg és érezze azt, hogy mi az öröm az olvasás, és hogy mekkora világokat kap meg, hogyha könyvolvasó emberré válik. Mert ugye ez szokott a leginkább feladat lenni a nyárra az olvasás. Hogyha megfelelő olvasmányokat adunk a mai gyerekeknek a kezébe, hidd el, hogy ugyanúgy olvasnak, mint annak idején te vagy én, és ugyanúgy olvasó emberré lehet őket nevelni. Egyébként ez nem ott kezdődik, hogy a nyári szünetben elolvassa a kötelezőt, hanem az ott kezdődik, hogy mikortól mondanak neki mesét. Anya szájjal, apa szájjal, mama szájjal, lehetőleg fejből, lehetőleg élő mesét, aztán majd nagy sokára vegyük elő a könyveket, és akkor utána a könyvből is mesélhetünk neki. De ha ő rendszeresen kap olvasott tartalmat, rendszeresen találkozik vele, akkor neki az magától értetődően integrálódik az életébe, és természetes része lesz az életének. Nem nagyon tudok olyan napot elképzelni, hogy olvasás nélkül léteznék, még a telefonos világban sem, ha bár most legalább azokat a híreket olvassák azok is, akik egyébként semmit sem olvasnának. Tehát ma már az olvasás azért az egy teljesen más kategória, mint akár csak 20 évvel ezelőtt volt. Aranyos sztori ide illik. Mentünk a strandra 10 éves gyermekemmel, és mondtam, hogy rakjon össze pár dolgot, amivel le tudja kötni magát, míg ott leülünk, vagy napozunk, vagy bármi ilyesmi, és hát ők is összeraktak kis cuccat, és éreztem, hogy nehéz. Valami nem stimmel, mit rakhatott bele ez a gyerek, de hát nem ő döntött így, hagy hozza, és a strandon elővette a csendes Donci. Soró művet. Egyszerűen nem értettem. A teljes sorozatot? Azóta sem. Egy is jó vastag belőle. Igen. Egyébként. Igen. Azóta sem értem, hogy mire gondolt ő ezzel kapcsolatban, és tényleg napozgatta ott, és mondtam, jó, hát pedig, na, szóval van ilyen, de nyilván nem ez az általános dolog, de ettől függetlenül azért van olyan a nyárban, és úgy látom a gyerekeken, hogy szeretnek leülni, rajzolni, szöszmötölni, azt mindenképpen olvasni, tehát van ilyen is. Azt mindenképpen, tehát a gyereknek, amire a leginkább szüksége van a nyáron, a szabadságon kívül, hogy alkothasson, mert egész évben édeskevés ideje van arra, hogy ő valóban tevékenyen alkosson, csináljon valamit, amit ő készít el, amit ő hoz létre, ami fémjelzi az ő nagyszerűségét. Tehát én azt gondolom, hogy ennek kellene teret és helyet adni a lehető legnagyobb mértékben, és azt gondolom, hogy ehhez kellene partnernek lenni. Tábornak, szülőnek, nagyszülőnek, mindenkinek hagyni, hogy a gyerek megélje a saját alkotási vágyát, ha ez rajz, rajz, ha ez építés, építés, ha tutaj, tutaj, ha ház, ház, ha bungi, bungi, teljesen mindegy, ha autó, autó, tök mindegy. Az a lényeg, hogy alkothasson a gyerek, és az alkotásnak az örömét élvezze, a teremtő erőjét használja. Azt mondjátok meg nekem, hogy miért van az, hogy a gyerekek nyáron nőnek hirtelen? Mindig nyár az egy ilyen, hogy centiket nő az alatt a két hónap alatt egy gyerkőc, ennek hát van valami logikája? Hát ez egy összetett dolog, a téli időszak, maga a tél, a hideg, nem ösztönzesz, akkor gyűjt. Tehát akkor inkább mindenki egy kicsit hízik, mindenki szed magára. Amikor jön a tavasz, jön a megújulás, és ugyanúgy, mint a növényeknél. Így van. Tehát ahogy érik és fejlődik egy gyümölcs, ugyanúgy érik és fejlődik a gyerek is nyáron. De egyébként, hogyha most nem a növekedésre megyünk, egy felnőtt ember is nyáron jobban ki tud nyílni, jobban ki tud teljesedni. Hát a gyerekeknél meg pláne, igen, maga az évszak is, de ugyanúgy a gyümölcsök, tehát a zöldségek, tehát maga a táplálkozás is ezt segíti elő mindenféleképpen. Egyébként pont ezért nem kell nekik tanulni a nyáron, és pont ezért kell egy teljesen más életritmusba beleállniuk a nyári szezonban, mert akkor a szervezetük tudja tenni a maga dolgát. Ez is az ő teremtő világuknak a szerves része. Még egy nagyon fontos kérdés van, hogy az egészségét hogy óvjuk meg. Azért nyáron, ha szabadon engedjük a gyerkőcöt, menjen a természetbe, annál jobb dolog, a világon nincs, de azért sok minden kiteszített.
mi legyen mondjuk abban a kis csomagban, amire azt mondjuk, hogy na most ez itt a túlélő csomag lesz a nyárra a gyerek esetében. Hát mi a klasszikus, dolgok, ugye a balesetek, így van, raktapaszt, legyen egy kis ezüstkoloid, ugye egy kis fertőtlenítő, vagy bármilyen más fertőtlenítő dolog, aztán a belsőleges dolgok, általában a hasmenéses problémák, ugye ez, hogy esetleg valamit vagy mosatlanul, vagy tehát valami ilyen baleset történik idézőjelbe, tehát arra mindenféleképpen készüljünk fel. Hát nyilván, hogy ha ott alvos, vagy tehát nagyszülőhöz megy több hétre, akkor azért legyen ott egy lázmérő, legyen ott egy lázcsillapító, ha véletlenül ilyen. Mert azért nyáron is vannak vírusok, most meg aztán pláne. Tehát most már azért sajnos hátunk mögött van az időszak, amikor ugye télen várhattuk azt, hogy különböző problémák lesznek, nyáron kevésbé, csak tényleg inkább enterális dolgok. Most már ugyanúgy lehetnek nyáron is légúti problémák, tehát azért ilyen nagyon fontos dolgokat, de én azt gondolom, hogyha tényleg jól érzi magát a gyerek, akkor az ma önmagában erősíti az immunrendszerét, és önmagában ad egy olyan védekező képességet, ami azért elég erőssé teszi őt. És ha még lelkileg töltekezik a táborból, gyennel, akkor aztán végül. Azt gondolkodtam, hogy kirándulni, vagy nyaraltatni vinnéd azt a gyereket, aki a hátizsákos gyereket most. A kérdésed mire vonatkozott? Hogy kirándulni, vagy kirándulni, vagy nyaralni? Mind a kettő. Hát egy nyárban minden bele kell, hogy férjen. A kirándulás is, és a zsebkendőt is tegyünk, akkor bele Amennyi allergiás gyerkőc van, azt hiszem, hogy az a zsebkendőnek ott is kell. Akkor elesik, és meg kell igaztani, mert sír, akkor jó volt, ha nála a zsebkendő, akkor... Nos, én bízom benne, hogy minden gyerkőc jól fogja érezni magát ezen a nyáron, és a szülők is nyugodtak lesznek, mert azért lássuk be egy stresszes helyzet, hogy nem vagyok ott, nem tudom, mi történik vele, és aggódom érte, és mindenki legyen nyugodt, és érezze jól magát, és pihenjen jól. Én nagyon szépen köszönöm a mai beszélgetést Supisznyi Tóth Máriának, Fekete Cseri Zsuzsannának és Tolnyai Gábornak is, és köszönöm, hogy önök is velünk voltak. Legközelebb 2 hét múlva jelentkezünk. Viszontlátásra! Viszont. A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.